Sziasztok srácok, én Gamercat12 vagyok, mint láthatjátok ez itt a World of Warcraft Wild of the Lich King. Na hát akkor el szeretném kezdeni ezt a kis sorozatot, ahol egyes szintű karakterrel valószínűleg fel fogok fejlődni 80-asra. Először is pár dolgot el szeretnék mondani, hát megjött a kedvem a játékhoz, és láttam, hogy már régóta maximum. Hát szerintem egy hónapja nem volt fenn videó, majd megnézem, egy-két hónapja nem volt fenn videó. Mint láthatjátok, ez nem a Tauri, maga az egész igazából Tauri, de nem pontosan a Tauri WoW szerver, ahol nagyon nehéz fejlődni, igazából hasonlít az eredetihez, de még mindig kicsivel nagyobb szorzóval rendelkezik, mint az eredeti. Hát én most ezen a Warrior of Darkness, azaz WoD, ami egy PvP szerver. Itt is ugye egyes szintől kell menni, nem instant 80-as, viszont ebben annyi a különbség, hogy a szorzója jóval nagyobb, mint a Taurié. Szóval, hát én így szeretnék most nem a Taurin, megjöttek erre egy kicsit így gyors fejlődéshez, meg utána PvP-zgetésre, szóval igen, kezdjük is el. Én általában hordász szoktam lenni, de amúgy szerintem nem tudom, hogy hányan nem ismerik a játékot, eléggé nagy híre van, és szerintem ismeritek, de ja, majd meglátjuk. Na, esetleg egy legyek Hunter. Nagyon szép szakálunk van. Milyen? Jó volt. Levünk szerintem nem tesz, hogy gamer. Na. Nem. Lehet esetleg már valami. Hát sok. Ó, de jó név. Na. Lépjünk is be, én azt mondom. Az időt csak meglesem, hogy van. Képezem egy. Oké, most van 50. Jó. 57, akkor ez jó. Long ago, the Orcish horde was corrupted by the Burning Legion. Szerintem nem nézzük végig az intrót, nem? Nem akarjátok? Nem tudom, minek hagytam bent a izét, a healbotot. Jó, ezt így ki, interface-be beadjuk, mondjuk ezt még most nem kell, mondjuk ezt már kell. Kész is! Na, felveszem az első küldetést, ami igazából csak annyit jelent, hogy vigyük el Kalcunktól Gornetnek egy levelet. Ennyi az egész. Itt már is és leadjuk a küldetést, ugye ezen a szerveren itt fejlődünk is, és egyből 3 küldetést fogunk érni, amiből az egyik egy leadós küldetés a trénerünknek, a tréner, most 2 leadós küldetés, a trénerünk az, aki minket tanít igazából, de hát aki adja nekünk a képességeket, stb. Le is adjunk neki, mind a 2 idejött, igazából az egyik alapba idejönne. Jó, 4-es szintűek meg is lettünk, én ezt így, ezért mondom, hogy így hamar meg leszünk. Én alapból Taurin, hogy hát nem hamar, de nem sokan, senki se szokott úgy hamar meg lenni. Magyartosan mondtam ezt, nem, hogy ezt eléggé furán magyaron mondtam. Na, félretéve a hülyéskedés, most azért vagyunk itt, hogy fejlődjünk. Egyébként, ha valakinek megjön hozzá a kedve, nyugodtan játszhat. De hát, hozzám, de hát na, össze vagyok zavarodva, ma fáradt vagyok, na. Bárki leírja kommentbe, ugye, aki esetleg nem ismeri a Taurit, de szerintem nem sok ember van ebből, annak leírom a rémliszteket, stb. Jó. És akkor jöhet feljátszani. Oké.
Hát először csináljuk meg ezt. Ennek a lazy peonsnak a lényege, peonsnak, hogy a lazy ugye az azt jelenti, hogy lusta, innen már következhetünk, hogy az alvó munkásokat, ork munkásokat, akiknek a fát kéne vágni, azokat felriasszuk. Igazából, aki ismeri a Warcraft 3-at, meg az 1-2-t, mindegy, de így a 3-ban lehet a legjobban, közben ezt a küldit is csinálom. Abban van ez, nem így, hogy fel kell ébreszteni, meg semmi, csak ugye ott vannak a legfőképpen, hogy ott vannak az ork munkások, ahogy vágják a fát, vagy bányásznak, vagy bármi, és itt ezek ugyanaz akar lenni igazából tulajdonképpen. Csak hát itt alszanak és ennyi, de hát itt nem dolgoznak, meg ilyenek. Igazából szerintem elég sokan tudjátok, hogy a Warcraft az a WoW-nak az előzménye, nem meglepő. De, ja. Nem tudom, hogy igazából mennyi idő alatt leszek meg így 80. Most egyelőre még nem is érdekel, mert én nagyon szeretem a WoW-ot, és igazából most azért jöttem ide erre a szerverre, mert ezen is el lehet hülyéskedni, és ezen is el lehet, ott van még egy ember, hogy ezen is el lehet fejlődgetni, de hát attól, hogy nagyobb a szorzó, nem lesz meg egy perc alatt az egész, én azt mondom. Hamar meg lehet csinálni 80-at tényleg, de én egy videónál elmagyarázom a dolgokat, meg minden, akkor nem lesz meg nekem így egy-két óra alatt, meg minden, mert vannak olyan kockák, higgyétek el. Szóval, ja. Egyetlen egy ember kéne még, vagy ork, bocsánat, akit így felébresszek. Aztán annyi lenne. Bocsánat, hogy igazából ilyenkor még nem szólok egy szót se, és ott van már a Z betű, ott van fölött, ahogy alszok. Szerintem, hát ez a videó hogy 15 perces lesz, nem? Az jó, nem? Hoppá, szaggatás. Csak kicsit. Jó. Mindegyik ugyanaz, hogy jó, ok. Visszajöttem a munkából. Igen, közben itt jönnek a csetek, hogy eladják ezt, azt. Én ebben nem bízok, nem is akarok venni semmit. Jó. Oké. Meglettünk hatosak. Hoppá. Jó, hát akkor én itt elkezdeném ezeket a kaktuszokat közben ölni a skorpiókat, meg ezek a kis ördögöket. Mert az van benne a küldibe igazából, ebbe a Wild of the Lich Kingben már behozták ezt az idézőjelbe Quest Helpert, bemutatja hova kell menni a küldikhez. Ugye, addig még nagyon sok külön addon kellett ehhez, hogyha valaki nem boldogult vele. De mostanában is szoktak ennek ellenére is használni Quest Helpereket, nem tudom kimondani. Jó. Na, gyere. Ez már csak 3-as igazából. Ezt így megemlíteném, hogy itt van a hanyaszítő az ellenfél. Ugye nekünk ott van, csak most harcolunk, kombatban vagyunk az ellenfél, aki először is ha szürkén világít az ellenfelünknek a szintje, az azt jelenti, hogy már túl nagyok vagyunk hozzá, és nem kapunk belőle XP-t. Ha zöld, az azt jelenti, hogy még mindig nagyobbak vagyunk nála, de nem annyira. Még kaphatunk belőle XP, de nem olyan sokat. A sárga az meg azt jelenti, hogy a szintünkhöz megfelelő, kapunk belőle XP-t rendesen. A halványpiros az az, hogy már nagyobb nálunk kicsivel, ha megöljük, nem kapunk belőle olyan sok XP-t, mint ha sárga az szintet ölnénk. A nagyon piros az azt jelenti, hogy azt ne is öld, azért már nem is kapsz XP-t, ha leküzdöd akkor se. A halálfejes az meg hát ki tudja, hanyas. Egészítsétek ki ma nyugodtan kommentbe, hogyha rosszul mondom. Lehet, hogy rosszul mondom, de hát nem vagyok a világ legjobb olvasa, de azért szeretem a játékot. És tényleg vannak ilyen nagyon sok utálók, nem is tudom, hogy mondjam, akik
oktalanul így mondják, hogy rossz a játék, mert hogy ezt mondják nekik, azt mondják nekik, és utána. De hát van olyan ismerősöm, aki eddig azt mondta abból valahogy egy szar, meg minden, és akkor elkezdtünk vele rajta játszani, így ketten feljött, minden, és tetszett neki. Rá volt függve. Szóval, igen. Meg, hát azért a Blizzard az nagyon sok meglepetést tud okozni, ugye. Nem tudom, ki ismeri az Otherworld-öt. Otherworld-öt, vagy nem tudom, hogy mondjam. Nem akarok senkit sem megsérteni. Nem a 100-asra az angol kiejtésem, ugye ott is meglepte a WoW igazából az embereket, szóval ja. Miért a hármasja van? Ezért csak menni kellett volna. Jaj. Jaj, ezt nem kell, ez kell viszont. Jó, egy ilyet eladok. Mert ezek ennek jó. Mennyi kell? Ja, még 6. Ezt megtámadjuk. Hát ilyen 13-11 dömüsket tarunk bele a sportolóba. Nem valami nagyon, de 36-ot azért ez már eléggé. Nagy ez az ütésünk. Jó. Ott is lesz egy küldetés, ez viszonylag könnyű és sok XP-t ad, mondjuk itt a vodon minden sok XP-t ad és viszonylag könnyű. Hát azért ugyanazok a küldik vannak, csak hát igen, ezt így ki kell mondanom, ez sajnos mindig így lesz. Az, hogy természetesen törzszerveren bugos sok küldetés sajnálatos módon. Még valószínűleg a Taurin is biztos, de hát nagyon tele van vele az internet, hogy ilyen buga a Taurin, meg olyan buga a Taurin, de hát Taurin is akad sajnos egy-két bug, de a legtöbbet kiszedik belőle, meg már kiszedték is. Nagyon sokat kiszedtek belőle. Én úgy érzem. Igazából azért is szeretem ezt a Tauri szervert, WoW szervert, igazából hogy magyar, de nem csak azért nagyon jó a társaság, de hát például itt Hordában megvan a társaság is, látjátok azért, ahhoz képest, hogy volt 594-en vannak fent, ami az is valami, és akkor gondoljatok bele, hogy Taurin, tehát ott most legalább 2000-en vannak, és akkor még csak valamelyik fajt mondtam, az Alit vagy a Hordát, és tényleg, de hát ott a Taurit azért sem szeretem annyira, mert felmegyek, leírok valamit, hogy ennyi, vagy valami, de hát bármit leírok, és akkor egy másodpercig sincs kint ott a cseten, mert mindenki írozsgál, mindenki, és és azért az úgy nem kellemes. Habár az a jó a Tauriba, hogy ott tényleg megvan az igazi, olyan, mintha eredeti lenne a játékot, visszahozza az emberbe azt, hogy fejlődni kell és csinálni, hogy mindenit. Meg hát itt is megvan, csak itt eljátszogatunk és itt hamarabb végzünk a dolgokkal. Meg hát itt az a rossz, hogy itt ilyen szettek is vannak igazából. Jó, az lehet, hogy hasznos, csak azzal így kicsit lerontották szerintem. Nem lerontották, mert persze, hogy ez PvP szerver, hanem így. Aki a rendes eredeti akarja átélni, akkor szerintem a Taurizon, hogyha nem akar pénzbe leölni persze a játékba, és hát szerintem ennek az első résznek itt lesz a vége. 7-esek meglettünk, következő részben jelentkezem. Én Gamerket 12 voltam, sziasztok srácok!